Székhő Zrt. Közel 60 éve folyamatosan biztosítja Székesfehérvár egyre bővülő távhőigényét, mely mára már 22 000 otthon és 1000 egyéb felhasználó fűtés és használati melegvíz ellátásában testesül meg. A 6 négyzetkilométernyi terület távhőellátásához a cég 8 hőtermelő egységet, összesen 172 MW hőteljesítménnyel, 45 nyomvonalkilométer hosszú távhővezetéket és 527 hőközpontot üzemeltet tart karban. Ekkora eszközállomány kezeléséhez pontos nyilvántartásra van szükség. Ez különösen fontos a távhővezetékek esetében, ahol föld alatt, eltakarva, más közművek közelségében kell a feladatokat végrehajtani. Az elektronikus közműnyilvántartás kialakítására vonatkozó jogszabályi előírások teljesítése mellett azokra épülve felmerül egy olyan egységes műszaki adatbázis kialakítása, mely térinformatikai alapú és lefedi a távhőszolgáltatás teljes eszközállományát. A térinformatikai program az Arcan System 2 Kft. Által kínált egyedi megoldásokra épülve került fejlesztésre. Más, eddigi nyilvántartási forrásokkal összehasonlítva szélesebb körben tartalmaz és jelenít meg tájékoztatást a távhővezetékről, aknákról, hőközpontokról, erőművekről. A naprakész adatok támpontot jelentenek a karbantartások, felújítások, munkálatok pontosabb, költségtakarékosabb ütemezéséhez, tervezésében. Az E-közmű 2014-es bevezetése komoly kihívások elé állította a közműszolgáltató cégeket. Az igény egy komplex, grafikus műszaki nyilvántartó rendszerre már korábban megvolt, melyre az egységes műszaki adatbázis az E-közmű kibővített, továbbfejlesztett változata jelentett megoldást. A feladat egy olyan műszaki adatbázis létrehozása volt, melyből mindenki a saját szakterületének megfelelő lekérdezéseket egyszerűen el tudja végezni a CAD alapú nyilvántartó rendszerek komoly szoftver és hardware igénye nélkül. A folyamatos adatfeltöltéseknek és a szoftveres fejlesztéseknek köszönhetően az elmúlt néhány évben sokat változott és fejlődött az egységes műszaki adatbázis. Az elmúlt évek legfontosabb fejlesztése az űrlap alapú adatfelvitel volt, melyben már teljesen adatbázis alapon a korábbinál sokkal gyorsabban történhet az adatfeltöltés, valamint minden módosítás azonnal publikálásra kerül az e-közmű rendszerében is. Az Arcan Systems munkatársai a struktúraváltást problémamentesen gyorsan véghez vitték, a használatát, valamint az újdonságokat egy széleskörű oktatás keretein belül bemutatták. Jelenleg a helyszíni mobil alkalmazás telepítése, valamint tesztelése zajlik. A kollégák munkáját jelentősen megkönnyíti, egyszerűsíti majd, hogy a helyszínen egy mobil készülék segítségével naprakész információhoz juthatnak online.